egyesekben, mint például a Lukács testvérekben, akik maguk is tököt, igaz, dinkát termesztenek, már az a gyanú is felmerült, hogy Vakvik Tibiké lopótök nő. Akár egy szép napon rácsavarodtak volna az indák. Van, aki arra gondol, a csörgő terméssel jelez a sarkon. Augusztusra már alig látszik ki közülük. És akkor méltóság teljesen. Mint kifakult Szerecsen király, levonul a Tiszához. Ott ül mozdulatlan napokig. Arcán villódzva tükröződik a folyó, az első felröppenő virág Tibike testén bújik elő. És mintha Tibike tényleg magára ölteni az üvegsejem álcát, ragyogó arccal merül a zsongó vízbe, egészen a törökbecse is zsilipig ereszkedik, mások szerint titelig, nem lehet pontosan tudni, mert Tibike addigra már egyáltalán nem látszik ki a halált, s nászt koszorúba fonó virág alól. Ha nem vigyázunk rá, végül még az Adriába vész. Szétmarja. Szegény kém a kék.